Egy vaddisznót kötöznek meg a Margit-szigeti sportuszodánál. Fölhívtak reggel fél 6-kor, hogy menjek ki, fogjam be ezt az állatot, mert már bekerítették. A disznót ma hajnalban vették észre rendőrjárőrök a Margit-sziget északi részén. Innen követték több kilométeren keresztül. Végül a sportuszodánál érték utol, innen már nem tudott menekülni. Bekeríteni nem volt nehéz, ugyanis beszorult a feje a rácsok közé. A Pest megyei vadászkamara titkára szerint az állatoknak mindenhol a világon egyre kevesebb helyük marad. És most még az árvíz is csökkenti. Ennek a vaddisznónak, ami ma hajnalban a Margit-szigeten megjelent, hát ennek is nagy valószínűsége ez az oka, hogy azt a pici élőhelyet, ahova beszorult, azt most elvitte az ár. Az állatot befogó vadőr viszont azt mondja, az erdészeknek kéne elkerítve tartaniuk ezeket az állatokat. Mindenképpen az erdészet felelőssége. Ott folyik vadgazdálkodás fönt a hegyekben, ott kéne elkeríteni ezeket a állattartó helyeket, de ott kimennek az utcára, bejönnek az őzek is, rendszeresen találkozok velük a 3. kerületben. Az állatkert szóvivője szerint Budapest külső kerületeiben eddig is előfordult, hogy a vaddisznók az emberek közelébe merészkedtek. És este előfordulhat, hogy a belvárosba is betévednek. Aztán reggel, mikor észreveszi, hogy hol van, menekülni kezd. Ilyenkor a vaddisznóknál például a vízközelség az egy biztos pont lehet, tehát nem véletlen, hogy az ilyen esetek elég gyakran azzal végződnek, hogy előbb-utóbb az állat valahogy a Dunába kerül, oda próbál menekülni. Ahogy ez a vaddisznó is a Dunába próbált menekülni, őt is a belvárosban fogták el 1 hónapja a Petőfi hídnál. Őt a Budakeszi Vadasparkba vitték.